Sziasztok, én Péter vagyok, és ez itt a Lost Biker csatorna. Eredetileg úgy terveztem, hogy Kakucsról bejelentkezem, mivel hogy a motornak meg volt tegnap az 1000 kilométeres szervize, és gondoltam, hogy tartok nektek innen egy ilyen 1000 kilométeres áttekintést, hogy mik a tapasztalataim a motorral kapcsolatban. De hát az a helyzet, hogy ezt a pár kört már megtettem, és ez a fejemben most látszik, úgyhogy nem tudom letagadni. Úgyhogy most bevágom ide az előbb futott körökből összeállított videót, és utána pedig beszélgetünk a motorról. Tartsatok velem! Első kategória, amiről beszélni kell, az az ereje. Hát nagyon erős, 105 lóerő, ez kétszer annyi, mint a Hondán volt, és hát tudni kell vele bánni, de hál' Istennek a vezetés támogató elektronikák azok nagyon jól dolgoznak akkor, amikor hülyeséget akarsz csinálni. Az én esetemben még kell is egyelőre. Következő dolog, amiről beszélni kell, az a futómű. Ez a motor ezzel a Dynamic ESH rendszerrel van szerelve, ami egy ilyen aktív futómű, és hát ugye mellette ott van egy ilyen 6 tengelyes ECU, ami a dőlésszögeket nézi folyamatosan ilyen gyroszkópokkal, pontosan tudja mindig a motor helyzetét, és ebből kifolyólag a legjobban tudja hangolni mind a kipörgésgátlót, mind az ABS-t, kanyar ABS-t, és ezeket összhangban tudja tartani a komputer. A motornak a futóműve az annyira kidolgozott, hogy mondjuk ahogy a Honda NC-vel mentem a 24-es úton, ahhoz képest mondjuk ez a motor ugyanazt a biztonságérzetet adja egy össze-vissza töredezett, repedezett szerpentinen, mint például mondjuk a 24-esről leágazó Mátra-Szentilei út. Az egy nagyon vacak. Jó a háttér. Szóval az egy nagyon vacak út, és ez a motor ott viselkedik úgy, mint a Honda NC viselkedett a 24-es úton. Szóval ebből is lehet érezni, hogy ennek a futóműve azért nagyon-nagyon tág határok között tud tökéletesen működni. Aztán ugye ott vannak ezek az üzemmódok, hogy Rain, Road, Dynamic. Például olyanokat tud ez a motor, hogy a Dynamic üzemmódban tegnap kanyarban egy kicsit hamarabb gyorsítottam ki, és rendesen hagyta a hátulját a motornak így driftelni a kanyarban, így hagyta megcsúszni, de az egészet végig úgy éreztem, mintha kontroll alatt tartanám. Úgyhogy gyönyörűen megcsúszott, utána, hogy rágyorsítottam, így szépen egy farolt egy kicsit kifele, egy kicsit engedte, hogy szépen beállt egyenesre és húzott, mint a dízelvonat. Következő téma a váltó. Ugye ebben gyors váltó van, egészen pontosan a BMW úgy hívja, hogy váltóasszisztens, gyakorlatilag arról van szó, hogy kuplung nélkül váltogathatunk, fölfele is, lefele is. Ez egy elég vagány dolog, elég gyorsan lehet fölpakolni a sebességet, húzod a gázt, mint a bolond, a csengőt, aztán pakolod a sebességeket, és szépen megy. Ugyanez lámpához megérkezésnél, csak tiprod a pedált, és szépen teszegeted vissza. Nagyon kényelmes dolog, viszont hogyha olyan helyzetben próbálsz meg váltani kuplung nélkül, amikor ez nem ideális, akkor abból lehet azért hülyeség. Viszont, hogyha az ember ráérez arra, hogy mikor lehet használni a gyorsváltót és mikor nem, akkor tökéletes segítség. Én ilyen gyorsváltós motort, a KTM 790 Gyukot vezettem ezen kívül, ott mintha egy kicsit tágabb lett volna a tűrő képessége a gyorsváltónak, ott nem kellett annyira odafigyelni, hogy mikor használom, mikor nem, de mondom, egyébként borzasztó nagy fán az egész, mert ding-ding-ding-ding-ding pakolod a sebességeket és húzod a gáz, szóval nagyon élvezetes.
Következő téma, amiről beszélni szeretnék, az a szélvédelem. Hát ezen a motoron szélvédelem az nem sok van. A Honda NC-ben ott egész jó volt ahhoz képest, hogy naked volt, viszont itt ez a kis szélvédő, ami van, egyébként ez már a nagy szélvédő, amit erre lehet kapni, ez gyakorlatilag pont a fejemre tolja a szelet, úgyhogy ez nem annyira jó. Ilyen 150-ig viselhető el, 150 fölött kezd el egyre kellemetlenebb lenni, 200 fölött pedig elmebeteg. Egyéb iránt a lábra történő szélvédelem az egész jó, tehát hogyha szépen az ember szorítja a tankot a combjaival, akkor a szél az így nem feszegeti szét a lábát. Mondjuk a KTM Duke-on például ott rendszeresen megtörtént az, hogy húztam neki egy nagyobb gázt, és hogy nem szorítottam eléggé a térdemmel a tankot, akkor így szépen így rakta szét a lábaimat a menetszél. Na itt ez nincs, mert itt ezek az idomok, ezek így szépen a lábról levezetik a szelet. Naked bike, hogy aki nem szereti a szelet, az ne ilyet vegyen. Lehet még beszélni a kényelemről, illetve lehetne beszélni a kényelemről, hogyha 200 kilométernél többet is megtettem volna egy seggel ezen a motoron, de hát ilyen 100-200 kilométer közötti távokat mentem eddig, arra teljesen kényelmes volt. Egyébként az ülésnek a tömése, meg a formája elég kényelmesnek tűnik, de hát majd egy ilyen 6-800 kilométeres szakasz után derül ez igazából ki, hogy itt most milyen hatása van az embernek a hátsó felére. Érdemes még beszélni a műszaki tartalomról, és azon belül is az egérmoziról, mert ez olyan dolgokat tud, gyerekek, hogy ez engem, aki ilyen gadget őrült vagyok, engem ez teljesen lenyűgöz, hogy a telefonnal összekapcsolódik a műszerfal, és az összes telemetriai adatot a telefonba rögzíti mindenféle kérés nélkül. És utána ez visszanézhető. Térképen meg tudod nézni, hogy mikor avatkozott be az ABS, mikor avatkozott be a kipörgésgátló, és ezeket itt térképen elhelyezgetik kis ikonokkal, látod folyamatosan a sebességet, gázmarkolatát, dőlésszöget, utána így elemezgeted, hogy mentél hol, hát ez egy nagyon mókás dolog, úgyhogy az egérmozi az fantasztikus találmány. A motornak így az 1000 kilométeres szerviz során 2 hibáját kellett megemlítenem a szervizben. Az egyik az, hogy volt egy ilyen cicergő hang, amikor ráraktam a gyújtást, akkor ilyen ilyen kis cicergő hang, mint hogyha valami benzinpumpa járt volna hangosan, folyamatosan. Illetve a másik, hogy reggel hidegindításkor így első pöcre nem indult be, hanem vagy ráindítottam 3-4-szer, vagy egy ilyen 10 másodpercig tartani kellett a fordulatot, mint én 1500-2000-es fordulaton, és akkor utána már elkapta, és utána már szépen járt a motor. Tehát mind a két hiba az 1000-es szerviznél, ahol csináltak egy ilyen, ők azt mondták, hogy adoptálták a motort, tehát ez gyakorlatilag szerintem szoftver frissítést jelent. Ez a szoftver frissítés, ez megoldotta mind a két hibát, most imádnivaló. A megtapasztalt negatívumokhoz tartozik még 2 dolog. Az egyik az, hogy pici a tank, 13 liter. Az átlag fogyasztás az 5,6 körül alakul egyelőre. Most ezzel azért elég sűrűn kell így a benzinkutat látogatni, ez egy kicsit bosszantó, illetve a másik, ami nekem nem tetszett, de ezt valószínűleg fogom tudni orvosolni a későbbiekben, hogy esős időben a sarat nagyon szórja föl a hátsó dobozra, de nem csak az alja lesz saras, hanem a zárszerkezet szinte a tetejéig összeszórja az egész dobozt, meg ott mindent. Nagyjából ez a 2 bosszantó dolog van. Aztán vannak ilyen kis apró örömök, amikor egy menet közben jön rá az ember. Például olyat fedeztem föl, hogy az indexet azt mindenféle ilyen feltételrendszerek alapján visszaveszi. Kikanyarodsz, utána gyorsítasz, akkor egy bizonyos mértékű gyorsítás után maga ő visszaveszi. Viszont, hogy te azt akarod, hogy kint maradjon, akkor arra is van mód, akkor úgy indexelsz, hogy kicsit úgy tartod, és akkor rögtön úgy fog maradni, és akkor már csak te tudod visszavenni az indexet. Úgyhogy ez például egy jó dolog. Másik, amit így felfedeztem, hogy vészfékezésnél, hogyha rajta marad véletlenül a kezem a gázkaron és húzom, és közben vészfékezek, akkor ő az elektromos gázkar miatt le tudja venni a tolóerőt, tehát nem dolgozik a motor a fék ellen, úgyhogy ez is egy jó biztonsági dolog. Biztos van még 1000 ilyen, majd szépen felfedezem azt az 5000-es review-ban, majd mesélek azokról is. Ugye említettem, hogy az 1000-es szerviz megtörtént, tehát ilyenkor olajat cseréltek, olajszűrőt cseréltek, illetve meghúztak 1-2 olyan csavart, amit ilyenkor ellenőrizni kell, meghúzni kell. Ezen kívül fölrakták a diagnosztikát, lefrissítették a szoftvert, ugye ez meg is javította azokat a hibákat, amik jelentkeztek. Az ára az nem volt drágább, mint bármelyik új motornál, nem volt olcsó nyilvánvalóan, mondjuk nem volt aránytalanul drága sem. Ez vele jár, hogyha valaki egy új motort vesz, és élvezni akarja a garancia nyújtotta előnyöket, és ezt a motort én 5 év garanciával vettem, ami egy elég megnyugtató dolog. Viszont ennek ugye a hátulütője, hogy a márka szervizbe kell hordanom, amit én annyira nem bánok egyébként, mert megkapja a törődést a motor, sőt én a 10 000-es szervizciklust azt leszoktam felezni, az előző motoromnál is így tettem, úgyhogy itt is meg lesz az, hogy 5000-nél kap egy olajcserét.
Az egy dolog, hogy én mit mondok erről a motorról, de nem csak az én véleményem számít, hiszen Bódis Ricskó barátom is ült már rajta, mert hogy elkezdtük az én motorossá faragásomat, és hát az ilyen tréningek során az egyik alkalommal fölült, azt ment pár kört vele ott a tanpályán, ahol gyakoroltunk. Hadd hívjam ide is. Ricsi, mondd már el, hogy te mit éreztél ezen a motoron. Na cső. Jó napot. Várjál, adok rád mikrofont, vagy tudod, fogd ide így. Na, milyen volt? Neked milyenek a benyomásod így pályán? Én már elmondtam kamerában. Már mondtad? Jó. Hogy a pályán milyen? Na tényleg, azt nem mondtam. Sokkal könnyebb, nem kell vele küzdeni. Tehát, hogy így amikor akarod, hogy így kanyarodjon, akkor hagyod, hogy kanyarodjon a motor, és akkor így csinálja. Szerintem a lehető legjobb választás volt ez a gép. Ugyanis amellett, hogy fürge kanyarokba, illetve az irányváltásokban, amellett van benne egy erősebb motorblokk, ami eléggé nyomatékos, és amikor kipróbálhattam, akkor azt éreztem, hogy ez egy nagyon frankó, nagyon dinamikus. Azt gondolom, hogy ha ezt normális meg tudjuk használni, mint pályán, mint pedig utcai körülmények között, akkor egy nagyon nagy vigyor lesz majd a szádon. Legközelebb hozol ruhát? Mindenképpen. Kipróbáljuk, hogy mit tud. Mit tud a gép. Csinálj vele létszés egy referenciaköridőt nekem, jó, hogy azt kell, mondjuk úgyse fogom soha utolérni, de azért mit tudjuk, sosem mondasz, hogy soha. Meg ígértem az előbb itt a videóban ilyen 0-100-akat, hogy majd azt megmérjük, ezt szerintem te ki fogod tudni belőzni. Ez tegnap volt, amikor a Ricskó ment vele, én láttam, hogy rajtol el, hát besírtam. Na mindegy, azt nem vettük föl, mert... A 0-100-at én nem erőltetném, inkább a 0-200-at, az olyan mókásabb. Na jó, de ahogy elindult, az így belefeküdt, nagyon kurva volt. 100 főnek is egy a vége, én igazából gratulálok most így a videóban a motorhoz, mert szerintem egy nagyon szupi mocit választottál. Aztán a munka nem áll meg, folytatjuk tovább az edzéseket, meg a motoros oktatásokat. Itt mögöttünk egyébként épül Ricskónak a boxa, úgyhogy igen, épül. Majd arról is csinálunk egy videót, de azt majd a Ricskó csatornáján, majd belinkelem a leírásba, mert ugye indulnak itt a képzései. Pontosan, egy 2-3 hét és már meg is indulnak, tehát a pályamotoros képzések, illetve az utcai motoros vezetéstechnikai képzések is megindulnak, emellett természetesen már most folynak az utánpótlás versenyzőknek az oktatásai, tehát tényleg nem állt meg a munka, természetesen figyelünk arra, hogy a koronavírus okozta nehézségeket, illetve szabályozásokra odafigyeljünk. Köszi Ricsi a szép szavakat, most végigmutatom a nézőknek, hogy miket szereltem föl a motorra. Szuper! Nem folytatjuk. Sziasztok! Az első dolog, amit rászereltem a motorra, az egy ilyen crash bar. Láthatjátok, ez megvédi itt a legdrágább részeit a motornak. Aztán a következő, amit nem én szereltem rá, de nagyon fontos, az a hátsó doboz. Ez azért fontos, mert ebbe van a filmes felszerelés, és most sem tudnék itt filmezni, hogyha nem tudtam volna ezeket elhozni. Ebbe egyébként pont befér a teljes felszerelésem. Fölkerültek a motorra a kamera tartó rambogyók, például itt a képen is látható egy, ez éppen a crash baron van, a másik oldalon van egy ugyanilyen, van egy a kormánycsavar alá befogatva, és van egy itt hátul a doboztartó alján, ami csak akkor nyer értelmet, amikor a doboz nincs fönt, ugyanis oda lehet rakni egy hátsó 360-as kamerát. Fölkerült a motorra egy USB ajzat, ez egy olyan fajta, amit hogyha így levesszük a dugóját, akkor bekapcsol, hogyha a fedélét így visszarakom, akkor pedig kikapcsol, és ez közvetlenül rá van kötve az akkumulátorra, tehát ez leszívná az aksit, hogyha nem kapcsolná ki saját magát akkor, amikor ledugózom. Illetve ha fölnyitjuk az ülést, akkor itt látható a hangfelvevő. Az a lényege, hogy ezt így elindítom reggel, és ez egész nap veszi a motorhangot. Ugye ez itt a hangfelvevő, ez itt így bent van, és ott van vezetékelve, és itt, hogyha benéztek ide, itt láthatjátok a kis mikrofont, ez így a vázra van rárakva, gyakorlatilag itt teljesen szélmentes helyen pusztán a motornak a hangját fölveszi. Hát ezt most már hallhattátok a videóban, ilyen, amikor fölveszem a motorhangot ezzel. Végezetül jöjjenek az adatok. A fogyasztási adat ebben az első 1000 kilométerben 5,5-5,6-5,7 között volt. Egyébként érezhetően csökkent, tehát ahogy kopik össze a motor, úgy csökken a fogyasztás. Hát a végsebessége az 200 fölött van, 206-ig mertem húzni neki, ott már le akart cibálni a szél. Tiltási pontok a váltónál azok úgy van, hogy 80-ig megy egyesbe, 110-ig kettesbe, 140 körül van a harmadiknak a vége, 170-nél a negyedik. Tovább nem mertem nézni, illetve jobb volt előre nézni. A 0-100 az, hát én még nem tudok annyira jól rajtolni ezzel a géppel, de olyan 4 alatt valahol 3-hoz közel lesz. Nos, hát ennyi volt ennek a motornak az első 1000 kilométere. Még egy dologgal vagyok adós, nem nektek, hanem neki, nincs neve. Ha esetleg van ötletetek, akkor ide a kommentmezőbe írjátok be. Én azt se tudtam eldönteni, hogy ilyen motor az fiú-e vagy lány. Mert úgy gondolom, hogy azért rovagolok rajta, tehát inkább lány legyen.
viszont elég brutális, és a csajok nem szoktak ennyire brutálisak lenni. Szóval mindegy, nyissunk egy vitát itt a kommentmezőben erről. Amúgy meg köszi, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem tetszett. Most jön ez az iratkozzatok föl, lájkoljatok, stb. Vagy ahogy akarjátok, csak gyertek a következőt is megnézni. Sziasztok!